fontos ez az év számunkra. Hosszú idő után ismét a gyerekeink magyarul tanulják a történelmet és a földrajzot, viszont ami ennél is fontosabb, hogy egy hatalmas lépést tettünk, léptünk előre a decentralizáció folyamatának köszönhetően. Tehát mi 2005 óta a pilóta rendszerben Kolozs megyében működnek a vezetőségi tanácsok, és folyik az a munka, ahol a közösség tagjai, gondolok itt a tanácsosok, városi tanácsosok, illetve a szülők is be voltak vonva ezekben a döntésekben, úgy, hogy közbe bevontuk, még akkor is, hogyha nem volt ez kötelező, az ingatlan tulajdonosokat is, gondolok itt az egyházainkra. El kell azt is mondanom, hogy hosszú időknek kellett eltenni, amíg megtanultunk együtt dolgozni. Nem ment ez egyik napról a másikra. Volt olyan helyzet, ahol szinte másfél évet vett igénybe ez az együvé tartozásnak a közös igazgatás kérdésének a tisztázása, különböző konfliktusokat generáltak egyesek vagy mások, de azt hiszem, hogy az elmúlt 6 évben sikerült egy nagyon jelentős előrelépést biztosítani ezeknek az oktatási intézményeknek az életébe. És most következik a következő lépés. Gondolok itt arra, hogy január 1-től a gazdasági döntések teljes mértékben átkerülnek ezeknek a testületeknek a döntési körébe. Ez azt jelenti, hogy ezek az úgynevezett iskolaszékek, a közoktatási rendszerben így neveztük őket valamikor, most igaz, hogy vezetőségi tanácsnak nevezzük, fogják eldönteni egyrészt, hogy kit alkalmazzanak, milyen eredményeket várnak tőlük, hogyan gazdálkodjanak a rendelkezésükre álló pénz alapokkal, ami egy hatalmas lehetőség, de ugyanakkor egy hatalmas felelősség is. Remélem, hogy ezzel nagyon sokan élni is tudni fognak. Remélem, hogy a különböző megmérettetéseken az eredmények is mutatni, be fogják bizonyítani és meg fogják erősíteni ezeknek a testületeknek a hatékonyságát. Én azt szeretném, hogy ne csak a középszint alatt tűnjenek fel a különböző megmérettetések során, gondolok itt a 8-9-ben, 8-os felvételi vizsgákon, vagy az érettségéken a magyar neve, hanem kezdjünk el visszatérni azokba az időkbe, ahol igenis versenyképesen ott voltak a gyerekeink, különböző megmérettetéseken, ne csak a százalékos arányokat nézzük, hogy hány százaléka a diákoknak buktak át a lécen, hanem azt is nézzük meg, hogy milyen eredmény. Volt egy ilyen visszhangja annak, hogy a városi tanácsosok részt vesznek az iskolák vezető tanácsában, ami egyrészt természetes, mert a városháza, a közintézmény finanszírozza ezeknek az intézményeknek a működését, hogy politizálják az iskolai tevékenységet. 6 éve így működök. A minden egyes kolozsvári városi tanácsosnak politikai nézetétől függetlenül 3 iskolája és 2 óvodája. Ki szeretném azt hangsúlyozni, hogy ezek a testületek nem fizetett testületek, tehát nem azért mennek a kollégáink oda, hogy ezért bármilyen anyagi juttatásba részesüljenek.